Tóth Márton András harmonika játéka nyitotta meg csütörtök délután azt a kiállítást, melyen fából faragott óra, tükör és különféle hímzésű párnák is megtalálhatóak voltak a gyulai tájvízházban. A Ketten egy úton elnevezésű tárlaton Győri Lajos faműves és Mecséri Cecília hímző munkáit tekinthették meg az érdeklődők. Győri Lajos alkotásaira leginkább a paraszti világban megjelenő motívumok jellemzők. Az ónémet, meg az új világnak a motívumai azok nem. Én úgy gondolom, hogy ezek állnak a legközelebb a szívemhez, lelkemhez. Nagyszülői múltra visszatekintve ők is igazi, hát földműves paraszt emberek voltak, és az ő egyszerű népi világuk egy-egy régi tárgyaikon keresztül jött ez az egész érzés, hogy hát nekem ezzel foglalkoznom kell. Mecséri Cecília munkáin a Nyugat-Dunántúltól egészen Székelyföldig számos motívum felfedezhető, a kalocsai hímzéstől a kalotaszegin át egészen a matyó hímzésig. A kiállítók azt szerették volna érzékeltetni, hogy a fa és a textil kapcsolata mennyire elválaszthatatlan egymástól. A nagymamám régen hímzett, viszont én zalai vagyok, és a göcsei tájegységben nem volt jellemző a hímzés, de a nagymamám nagyon szépen hímzett, mert a régi házipari szövetkezet, mikor megalakult, akkor indultak hímzőszakkörök, és a mamám az egyik ilyen hímzőszakkörnek volt a tagja, és nagyon sok hímzés készített, és nagyon gyönyörű munkái voltak. Ezeket őrzöm örökségként, 2-3 darab a mamám örökségéből itt van a kiállításon, és ő inspirált arra, hogy felnőtt fejjel, sajnos már nem élt, mikor én nekiálltam hímezni, mikor úgy ihletet kaptam ahhoz, hogy ezt nekem is ki kellene próbálnom. A fát megmunkáló mester nem csak szakmai tudással fordul a fához, szeretetét is adja. Szél János etnográfus a kiállítás megnyitóján arról beszélt, ha valaki elkészít egy tárgyat, az ösztönös vagy tudatos tevékenység is lehet. Az számít tudatosnak, mikor valaki nagyon mély tudást szerez egy-egy területről, és ennek a tudásnak a felhasználásával a hagyományokhoz visszanyúlva készíti el a tárgyait, ahogyan Győri Lajos is tette. A kiállításon kisméretű tárgyak szerepelnek, melyek könnyedén beilleszthetőek a hétköznapokba. Kontrasztbútorként bárhova bekerülhetne, akkor is, hogyha egy teljesen modern vonalvezetésű lakással találkozunk, egy-egy ilyen elem mindig elhelyezhető. Hát a textil az meg teljesen természetes, itt ha ránézünk az anyagra, akkor látjuk, hogy mindegyik egy olyan darab, amit szívesen kézbe vesz az ember, szívesen használ, legyen az párna, vagy táska, akár egy szütyő, akár a hétköznapi életbe, utcai viselésre, és vagy akár színházba egy kiegészítőként magával viheti az ember. Pozsárné Kackó Zita elmondta, néhány évvel ezelőtt Győri Lajos készítette a tájvízház számára azt a kulcsot, amelyet azóta minden kiállítónak átadnak szimbolikusan egy hónapra, ameddig a kiállítás tart. Ez az alkalom azért is különleges volt, mert így visszakerült hozzá az alkotása.